Köszöntöm Önöket, Bertics Kinga vagyok, Önök a Konyhasó adását látják. A mai vendégem Bartos Erzsébet. Hát Bartoska, én így ismerlek, mint Bartoska. Nagyon szépen köszönöm, hogy eljöttél a műsoromba. Kevés nő volt eddig, azt hiszem kettő előtted, igen, így, hogy... Igen, pont ezen agyaltam, köszöntöm én is a tévénézőket, és hát köszönöm a meghívást. Pont ezen agyaltam, hogy a Hennán és Dancsa Anna Marin kívül igazából ilyen férfi dömping volt nálad. Bizony. És egész jól helytáltak. Igen, ahhoz képest, hogy volt, aki nem igazán volt jó a konyhába, és annyira otthon nem szokott főzni, nagyon ügyesen teljesített. Igen. Most én is úgymond kiskukta leszek, ugyanis tudom, hogy a jó barátom és a kollégám Levente már volt itt, és ő szereti kézben tartani a dolgokat. Én azonban azt mondtam, hogy főzök eleget otthon, bőven eleget, és akkor most rád bízom magam. Annyi volt a kritérium, hogy valamilyen tésztás, mediterrán étel legyen, mert hogy mi nagyon tésztások vagyunk, és hát látom itt a penne, meg az oliva, meg a mindenféle hozzávalóból, hogy akkor tartod is ehhez magad, hogy valami olaszos. Persze, természetesen tiszteltem azt, hogy mit kértél, és akkor úgy próbáltam az alapanyagokat is összeválogatni. Hát, megpróbálom elmondani olaszul, ez egy penne con salcita porri. Ezt így hívják az olaszok. És hogy mit fed a neve? Hát az egy kolbászos, egy sertis kolbászos, fehérboros, olaszos, petrezselymes penne. Nyem, igen, jó igen. Lesz az. És palacsintát fogunk készíteni a második részben, egy narancsos, fűszeres palacsintát, úzóval, hát ez inkább ilyen görögös, igen, de hát maradunk a mediterránál, de nagyon finom lesz, szerintem nagyon fog ízleni neked is. Biztos vagyok benne, nálunk a tésztát azt mindenki nagyon szereti, úgyhogy éppen ezért gondoltam, hogy akkor fussunk is ennek neki. És azt nekem úgy, hogy hízlal a tészta, szerintem nem, mi rengeteg tésztát eszünk, mégsem vagyunk, úgy gondolom, elhízva, és rengeteg magnézium van benne, egy utolsó szempont, hogy ha jó teljes kiörlésű tésztákat veszel, vagy durum tésztát, vagy vannak ugye kukoricás tészták, igen, azért még akár értékes tápanyaghoz is lehet jutni, ez sem egy utolsó szempont. Az biztos, mondjuk nem nagyon szokták húsokkal kombinálni, mert akkor tényleg hízlel egy kicsit, és nehéz, de hát hogyha nem este eszed, akkor szerintem semmi probléma. Simán belefér. Így van. Pórihagyma. Hát a pórihagyma az egy nagyon egészséges, ugye már nem is tudom hány száz évvel ezelőtt honnan is jött ez a Nílus partjáról, végül is úgy terjedt el Rómába is, és hát ugye voltak a nagy éhségek akkor, és a pórihagymával ugye kevés víz kellett hozzá, és nagyon sokat termesztettek. Jó, szerintem kezdjünk is neki, ne politizáljunk annyit. Nem, igen, érdekes egyébként, mert hogyha ha tényleg már a Nílust említetted, érdekes tudni azt, hogy régen, és mi azt hiszük, hogy mi fedeztük fel a spanyol viaszt. Ugyanúgy volt cukormázzal történő szörtelenítés például, ugye azt hittük, hogy több ezer évvel nem adtak, nagyon is adtak, mint a különböző hajfonatokra, és lánám az ilyen fincsi ételekre, meg az afrodiziákumokra. Bizony, na. És nem is mediterrán ugye a pórihagyma, pedig igen, mindenki úgy gondolja, hogy hát Olaszország, Spanyolországból jön, de hát nem. Na jó, pórihagyma. Igen, hát először is a szalonnát kell ezt felaprózni, én bekapcsolom neked, addig melegedjen. És akkor csíkokra, vagy kockákra szereted, én kis ahogy, csíkokra. Ahogy jó, neked tetszik, itt ebben akkor nincs egy szabály. Közben én teszek bele egy nagyon kevés olívaolajat is. Hát a bacon szalonna az egy csoda, amúgy. Igen, én nagyon szeretem. Feltettem közbe a vizet is, ez egy olyan 3-4 perc múlva szerintem forni fog, ebben megfőzzük a pennetésztákat. Pennetésztákat, én egy színeset választottam, hogy egy kicsit legalább feldobjuk ezt a... Igen. Nem azt akartam. Mondják, hogy trikolor, ugye? Trikolor, igen. Hát van a paradicsomos és ugye a spenótos benne, igen, ami egy különleges ízt ad neki. És azt mondják, hogy esetenként a fehéret fokhagymával szokták az olaszok ízesíteni, de az ritka egyébként nálunk. Igen, nem nagyon kapható nálunk. Amikor igen, voltam olaszban, én is nagyon sokat hoztam, de hát ugye nem lehet két évre való tésztát hozni. Jó. Fel is csíkoztam ilyen jó kis kétszentis részeket. Azt szerintem mehet is bele, nem muszáj forrólnak lenni. Jó. Amúgy te nem unod a főzést otthon? Tehát, hogy... Nem. Nem, ugye? Nem, bizony, hogy nem. Én szerintem, hogyha este 8 órakor vagy 9 órakor megyek haza, akkor is van kezdem. Jó, vannak kivételek, természetesen attól függ, hogy milyen napon volt, de az úgy belefér. Egy főzés mindig. Ez a te utad. Te nagyon pörögsz, tényleg két gyerekes anyuka vagy, aki nagyon jól köszön tartja magát, rádiózol közben, közben konferálsz is. Szóval tényleg nagyon-nagyon pörögsz. Van még időd arra is, hogy főz néha? Igen, igen. Féltem attól, hogy mi lesz akkor, hogyha
pici baba mellett nem nagyon lesz idő főzni, de most igazából azokat az ételeket főzzük, ami gyorsan megy. Uh-huh. Tehát egy húsgombócleves nagyon-nagyon gyorsan össze tudsz dobni, nem beszélve arról, hogy azért hál' Istennek a technika az azért segített. Persze. Van mosogatógép, van szeretelőgép, beletolod a 7-8 féle zöldségből készített például a perisvárát, tehát a húsgombócleves. Úgyhogy hát okosan csináljuk, és olyannyira van időm, hogy még nagyon sokszor sütizünk, tehát egy hetente legalább egyszer van süti, de van úgy, hogy kétszer is, mivel nagyon édes szájúval párom. Az igen. És szerencsés vagy amúgy, az enyém nem. Persze, szereti, nagyon, nagyon szereti. Nálunk egyébként az van, hogy amikor vendégek jönnek, akkor hozzák a sütit vagy a csokit nekem, és a bort lalának. És azt mondtam, nem, fordítva van, anyu hoz a bor, és akkor a párom hoz az édesség, mert nagyon, nagyon édes szájú. Fóri hagyma, zöld hagyma. Azért látszik, hogy otthon is tényleg süttenket, serjenket. Hogy mondják ennek a szónak, mindig elfelel serénket? Igen, serénket. Hát bizony, képzeld el, a nagyim is nálunk mindig nagy főzés volt. És azon csodálkozom, hogy a nagyimék mellett, akik vasárnap is négy fogásos vannak, plusz még kétes is süti, azon csodálkozom, hogy nem ők ilyen 150 kilósak. De mondjuk ez genetika is részben. Igen. És hát megkérdeztem mondjuk apropó visszatérve erre, hogy igazából nem unod meg a főzést, megkérdeztem a nagyimat, hogy életében nagyjából hányszor csinálsz töltött káposztát, mert töltött káposztőrült, és kiszámoltuk, hogy hány év alatt minden héten átlagban hányat, és túl van a 200. töltött káposztáján. Igen. És azt mondja, hogy nem, tehát ez az erdőri dolog, amit nem unod meg. Minden takarítani megúsz, mosni, hajtogatni, minden megúsz, de a főzés az mindig kihívás. Az biztos. Tényleg nekem is van úgy, hogy nincs kedvem, hazamegyek, és mondja férjem, hogy ó, úgy ennék valamit, szeretném ma főzni. És van, amikor két kurzuson túl vagyok, 2-4 óra ugye végigfőzöd a 4 órát, és hát hazamennél, és pont nem a főzés a leglényegesebb, így van. És akkor gyorsan összeütök valamit, de valahogy soha nem úgy sikerül, mint amikor odállok, és tényleg valami fantasztikusat akarok kreálni. Igen. Húsos a férjed amúgy? Igen. Hát hússal. Tésztás is, csak a tésztára mindig azt mondják, hogy nem kérek, mert hízlal, és így is van mit leadnom. Hát közben meg nem, de mindegy. Hát igen, nem tudom, én szerintem én annyit nem foglalkozom a súlyommal, mint ő. Jó, közben én ezt igen, eltépkedem. Ez olyan kolbász, ugye, hogy jubil? Azt mondom, hogy ez jubilbe töltött kolbász iránézése. Uh-huh. Ugye? Ezt nem is, akkor igen. Így ki fogjuk szedegetni belőle. Aha, tehát akkor jubilbe csak a pusikát. Persze. Amúgy van egy olasz férfi, most hirtelen nem jut eszembe a neve, őnek ilyen sütis műsorai vannak, igazából cukrász, és ő szokott főzni, nem jut most hirtelen eszembe, a TLC-n megy egy nagyon jó műsor. Uh-huh. És olyan olaszos ételeket készít, hogy egyszerűen a nyálam csorog. Na ő szokta például a kolbászt így kiberezni szó szerint, ugye? Igen. És nagyon-nagyon sokszor használják az olaszok tényleg így, hogy nem darált húst vesznek, mi ugye veszünk darált húst. Igen. Vagy jó esetben megveszük a húst és ledaráljuk otthon, hanem tényleg kiszedik a nyers kolbásznak a töltelékét. Nagyon egyszerű vele dolgozni, mert már be van fűszerezve, fokhagyma van benne, só van benne, szóval tényleg azok az alapfűszerek már benne vannak, amik kellenek, és nagyon, nagyon kevés fűszer vagy ízesítés szükséges. Jól néz ki. Uh-huh. Hagyjuk még egy olyan 2-3 percet sülni. A poréhanyom amúgy nagyon gusztusos, mert mikor karikáira bomlik, és hogyha nem fogyasztott túlságosan megy, akkor tényleg nagyon, nagyon gusztusos. És recepteket szokták kitalálni? Mert nekem volt már a példa. Hát ugye? Persze, ez olyan, hogy 2-1 étert szerintem soha nem tudnénk elkészíteni. Meg attól is függ, hogy mi van a hűtőben, milyen maradékaim vannak, nem szeretem kidobni az ételt, sem a hozzávalókat, úgyhogy megpróbálok úgy gazdálkodni azokkal az ételekkel, hogy tényleg akkor gyorsan főzzek belőle valamit, és ne dobjam ki. Többet kérdezel, mint én? Látszik? De ez tényleg így van. Azt mondta valaki, hogy szerinte, és egy számomra legalábbis mérvadó média személyiség, hogy az a jó bennem, hogy érdekel az az ember, akivel vagyok, igen? Igen. És hát azért kérdezősködöm annyit, mert tényleg érdeklődöm. Hát ilyen kis kíváncsi-fáncsi vagyok. Amúgy látszik, hogy tényleg médiában dolgozol te is, könnyű olyan emberekkel dolgozni, ugye, akik kicsit meg vannak szokva a kamerákkal vagy a mikrofonokkal. Hát volt nekem olyan meghívottam, aki igen, nem, nagyon nem, hát, és akkor annyira kínos volt, mert egy órát igen. Kellett volna beszélgetni, és akkor 5 perc sem jött össze. Amúgy tényleg vannak olyan emberek, akik szakmájukban nagyon jók, elmész mondjuk egy orvos rendelőjébe, ömlik belőle a szó, és egyszerűen leblokkolnak a kamerától, igen. Vagy a mikrofontól. Hát van ilyen. Te mikor kezdted ezt az egészet?
1996-ban, és akkor én voltam az első sajtós diplomával rendelkező rádiós témából diplomázó, ráadásul Kossuth Rádió Marosvásárhelyi kirendeltségénél diplomáztam, és tulajdonképpen nagyon sokáig én voltam az egyetlen női rádiós. Talán most már van, az egyik román rádióban, úgy hallottam, de évekig nem volt műsorvezető. Híradó az más, ugye, de műsorvezető nem igazán volt. Elférfiasodott ez a szakma valahogy. Igen, hallani azért női hangokat, de tényleg ritkábban. Igen, én igen. Emlékszem rád még, amikor a Számtel rádiónál dolgoztál. Igen, pontosan, meg a Számtel TV-nél ugye. És éjszaka volt egy műsorod, én azt mindig, hogy 11 órától, vagy 10 órától, 11, nem tudom. Igen, 11, aztán 12. Ez volt a tegeződés, ez volt az az olyan műsor, ahol tabuk nélkül lehetett beszélgetni, és akkor ez még szokatlan volt egy kicsit, hogy olyan témákat is feszegettünk, amit egyébként az addig picit zárkozott a szakmai közönség nem. Igen, erre emlékszem, és tudom, mindig hallgattam. Különböző témák, különböző meghívottak is voltak, igen, ugye? Igen, igen, meghívottak témák. Jó volt ott egy kicsit poénkodni. És hát nagyon-nagyon sokan egyébként ott ragadt rám ez a Bartoska név, és igen. Mai napig is sokszor beülök egy taxiba, és látom, ugye ki van a taxisnak a kis kártyáját éve, tehát látod, hogy román. Aha. Meghallod, és akkor Domi, Sára Bartoska? És hogy nézek? Ja. Mert végül is ennyi év után azt gondolom, hogy nem is meglepő. Ami még jól esik, visszatérve kicsit szakmaiságra, hogy... Kicsi borsot tegyek. Igen. Igen, tehát ez ilyen piros-zöld, szürke, fekete, zöld, bors, minden van ebben. Fehér bors, fekete bors, piros bors. És akkor most felöntöm a borral. Ezt addig rotyogtatjuk, ameddig egy redukció képződik, és visszafül a levébe, egy kicsit megsűrűsödik. Na szóval, aminek az eset nagyon jó, hogy képzeld el, betelefonált a rádióba egy férfi, hallatszott, hogy egyszer román, és akkor megkérdezte, hogy a Magna Cum Laude előtt milyen dal ment, és annyira örültem, hogy tényleg tiszta román, és egyébként nagyon sokszor jön ilyen visszajelzés, hogy egy szót nem értek abból, amit mondasz, de szeretem ahogy. És ez ennél nagyobb elismerés nem kell. Az biztos. Úgyhogy nagyon-nagyon, ez egy jó dolog. Ami neked a főzés, az nekem a beszéd. Hát jó néz ki ez a kis boros. Jó, és az illata is nagyon jó. Hát én ezt a tésztát most már vele haigálom. Meddig főzzük? Jó 10 perc? Hát 11 percet ír a dobozán, de akkor al dente. Én annyira nem szeretem, hogyha roppanós, aztán nem tudom, hogy te mennyire szereted. Vagy a nagyon al dentét én sem szeretem, tudom, hogy ez a menő. Egy olyan 2-3 perccel tovább, ha főzzük, hogy nekem úgy tökéletes. Tehát legyünk annyira rebelisek, hogy pont ne érdekeljen minket most az, hogy al dente. A másik dolog, hogy például a bort, azt tudom, hogy persze szobahőmérséklet, meg pincehőmérséklet. Uh-huh. Én hűtőhidegen szeretem. Nem érdekel, hogy tudom, hogy illik. A pirosat és fehéret is bármelyiket? Igen, hűtőhidegen. Úgy szeretem a legjobban, tehát nem érdekel, hogy illik. Nem vagyok butalány, tudom, hogy illik, de hadd igyam már úgy, ahogy nekem jól esik, persze, nem? Természetes, így van. Úgyhogy főzzük a tésztát, és addig, ameddig nekünk jó. Én nem vagyok nagy boros se, borszakértő se. Tudom, hogy a fehér bor vagy fehér száraz bor illik ehhez, vagy egy piros édesbor egy desszerthez, vagy valami, hogyha beleteszem az ételben most külön, hogy miért isznak, annyira én nem. Hát egy jó rozén, és azért az bármikor finom tud lenni, főleg az nyáron szerintem, ilyen tavaszi, jó, nyári. Jó kis hűvös, kis ugye? Citrusos. Na igen, igen, én is azt szeretem a legjobban, attól nincs savam a rozétól, a fehértől is, a pirostól savam van, így, hogy ezt nem annyira. Nekem jöhet bármi, úgyhogy ha bárki úgy gondolja, hogy meglepne a én napomra egy finom palac borral, akkor tudja, hol talál, és szeretettel várunk a jó borocskát. Látom, a bor szépen elvárolgott róla, hozzáteszem a sajtot, a pecorino sajtot, úgy a petrezselyemet is kikészítettem, ezt, ha leszel olyan jó kedves. Jó markáns sajt egyébként. Igen. Ugye? Összeaprózni. Még ki fogunk venni egy kicsit a tészta főzővizéből. És akkor valamíg besűríted? Igen, mert ugye abban sok a keményítő, és akkor nem kell hozzátenni sem lisztet, sem keményítőt, sem más ilyen anyagokat. Két merőkanál elég hozzá. Nagyon jó illata van. Igen. És akkor este hány órakor szoktatok ti vacsorázni? Hú, ez egy jó kérdés. Általában... Hát, én általában reggel nem nagyon szoktam enni, tudom, hogy nem jó és igen, hogy nem egészséges. Igen, hazavágod a gyomrod. Így van, viszont nem tudok enni. Így szoktam meg gyerekkorom óta, és valahogy nem tudok enni. Úgyhogy nekem tolódik minden. Tolódik a reggeli, tolódik az ebéd, tolódik a vacsora. Hát ugye, amikor én is olyan pazva vagyok, hogy na most éppen rám férne egy fogyókúra, akkor a vacsora kimarad. Viszont ha nem, akkor este 9-kor, 8-kor, 10-kor, attól függ, hova megyünk, mit csinálunk. A csodálatos petrezselyem. Igen.
Ez már nagyon jó. És ha már ugye használtunk zöld hagymát, tehát új hagymát, ki hogy ismeri, és póri hagymát, a medvehagymát szoktad használni? Igen, van is hűtőben, vagyis a mély hűtőben. Szoktam pesztókat készíteni vele, különböző levesekben, ugye hát nagyon markáns. Igen. És nagyon finom íze van, viszont nem, nagyon sokan, hogyha tényleg teszeded, mész az erdőbe, bánya környékén például már megkapható, vigyázni kell vele, mert van a gyöngyvirágnak a... Igen, és az halálos. Így van. Nem két olyan baleset történt már, hogy összekeverték a gyöngyvirág levelét a medvehagyma szárával, de eleve mondjuk a... Van egy fokhagymás illata, igen, ez onnan azért meg lehet különböztetni, nem? Persze. Pont ma láttam ezt is Facebookon, hogy minden gomba lehető legalább egyszer. Tudod, ebben is van valami. Hozzáadom a vajat. Igen. És akkor most már mehet a petrezselye. Eléggé jól aprítottam. Így van. Jó. A vajjal így elkavargatjuk. A vaj csodálatos. Amúgy a margarint is kiváltottuk vajra, most már jó pár éve. És nagyon sokféle vaj van ráadásul. Persze, ízesített vaj. Igen, igen. A fűszerva is egy jó dolog, és azt is pippa kell lehet otthon készíteni. Bizony, ugye? Van az is a műhűtőben, persze. És milyen jó, tényleg annyi a macera vele, hogy mielőtt meg akarod enni, 10 perccel hamarabb ki kell venni a hűtőből, igen. De hát most ennyi szerintem megér. Én húsok hozza nagyon sokat a húsok tetejére. Uh-huh. Nyám. Jó hangzik, hú, de szép lett. Az a jó amúgy ezekben a szószokban, hogy mire elkészül a 10-15 perces szószod, addigra pont elkészül a tészta. Bizony. Tehát ennél gyorsabb kaját szerintem nem lehet otthon készíteni. És hát amikre haragszom, ezek a mirelit kaja. Igen. Jó, oké, egyszer-kétszer nincs időt, belefér, szereti a gyerek, de az, hogy állandóan ezzel él, az nem hiszem, hogy hosszú távon kifizetődő. Igen, közben beleteszem a tésztát. Hűha, de jó lett. És összeforgatjuk, és kész is van. Hát ez gyorsan ment. Az bizony. Ez azért nem egy 3 órán át gőzölgős történet. Azt mondta, nem, viszont általában senkinek, mindenki arra fogja, hogy hát ugye nincs időm főzni. Igen. És ebben a műsorban mindig azt próbálom bizonygatni, hogy hát 15-20 perc alatt tényleg olyan ételeket lehet, hogy mindenki megnyalja a 10 ujját utána. Így, hogy aki akar, az szerintem tud. Igen, a másik dolog pedig, még ezekkel az ételekkel, hogy kicsit hálátlan feladat, ha belegondolsz, hogy az, aki tényleg mondjuk egy minden délelőtt főz 2-3 órát, és nagy a család, és főz egy elsőt, egy másodikat, esetleg egy desszertet, és te főzöl 2-3 órán keresztül, ahhoz, hogy jön a család, 5 perc alatt behablatyolják, néha tévé előtt, tehát még nem is élvezi, csak nyom, hogy a dobálod befele, nem érzed azt a szeretetet, azt a munkát, azt a rettetesen sok mosatlant, ami elmögött van. És hát igen, ezt meg kell tisztelni azzal, én legalábbis azt gondolom azt az ételt, hogy leülsz és normálisan asztal mellett, ha lehet, családtaggal. Biztos, hogy igazad van, mivel ugye mi ketten vagyunk, így, hogy nekem tényleg nagyon hálátlan ez a feladat, mert gyorsan összeültem, és mindig ott marad több, mint a fele. Így, hogy nálam nincs ki megegye is. Sokszor már annyira szeretném, hogy nagy család legyen, 5-6 gyerek ott szaladgáljon körülöttem, fényes házba, és pörgés, és én főzök, és mamaszag legyen. Igen. De hát valahogy ez nekem nem akar összejönni, és nagyon boldog vagyok az iskolában, amikor elkészítünk tényleg egy ételt, úgy előételt, mint egy főételt és egy desszertet, és tényleg percek alatt minden eltűnik az asztalról. Engem nem érdekel, hogy tévé előtt eszik meg, vagy éppen állva, vagy ülve, vagy az irodámba, csak egyék meg. És jó érzés, tudod, amikor van benne egy kis hála. Persze, meg az, hogy látod, hogy örömmel és boldogan is, és tényleg jó ízűen eszik meg azt, amit főzöl. Igen. Ez mindig sok ételt, én sem rontottam el életembe. Volt olyan, hogy a WC-ben landolt, de szerintem praxisom alatt olyan 3-szor volt. És még volt a legdurvább? Ezt amúgy akartam kérdezni. A legdurvább kérdezni. Az egyik, az egy olyan leves volt, ami sóska leves volt, de a sonka mellé tettem tojást, és valahogy nagyon csúnya lett. Igen. A másik az egy tojásos nokedli volt, amit elvileg nem lehet elrontani, de valahogy nem tudom, valahogy akkor még úgy elbénáztam. A harmadikra már nem emlékszem, de tényleg ritka az, amikor valami nem úgy sikerül. Főleg annak nagyon örülök, hogy a párom is nagyon szereti a főztömet. Tehát az, hogy ő erre annyira vevő, és mindig azt mondja, hogy én istennő vagyok, és hogy jó. És senki nem olyan, mint én, és főleg a sütiket, tudod, amikor egy jó kis sütivel várom, hidegtej és langyos habos süti, tehát azt azért, hogy meg tudja hálálni. Akkor az jó. Nekem a leges nagyobb elbaltázásom az egy muffin volt. Gyönyörű volt, betettem a sütőbe, az illat csokis muffin.
az illatok terjengtek, tényleg az a jó kis meleg csokis kakaós muffin, amikor kivettem, anyósom ott volt, mondom, mami, jöjjön, kóstolja meg. És amikor beleharapott, hát véletlenül a cukrot kicseréltem sóra. Sóra, fú, az nagyon kellemetlen. Amúgy a csokis muffinnal azt lehet elrontani, hogy túl sok csokit teszel bele, és vagy akkor lehúzza. Igen, nem nő meg. Ráragad, nem nő meg, igen. Hát nagyjából ezek szoktak, vagy túl hát, sok megyet cseresznyét. Hát, hogy a tojás, hogyha túl tojásosan csinálod, akkor már olyan, mint egy piskóta is, nagyon száraz, nagyon megnő. Hát azért sok olajat, ha teszel bele, akkor megint lent marad az aja, hogyha nem kened ki rendesen a tálcát, akkor ott leragad az egész, na attól el rosszabb nincs. El lehet hibázni, tényleg el lehet hibázni. Az igazság, azt mondják, hogy a muffin nem lehet, mindent el lehet rontani. Igen, csak nekem az volt a legnagyobb problémám, hogy ez gyönyörű volt, szép, illatos minden, és akkor sem vettem észre már, mikor megsült, és amikor odaadtam anyósomnak a kezébe. Szóval gondolod, hogy milyen arckifejezéssel nézett rám. Egy kis sós muffin, finom az, csak akkor egy kis sonkás. Kolbászos. Igen, csak ez túl sósó. Igen, ahhoz. Jó, ez kész van, ezt el is veszem, és akkor tálalhatunk. Rendben. Remélem éhes vagy. Hát persze. Teljött az idő a kóstolásra. Igen. És nagyon jól néz ki. Remélem, hogy ízleni fog. Biztos. Ugye, mert tészta. Igen, nincs, hogy ne ízledjen. A másik dolog az, hogy látom tetére egy picike kis sajtot, ami ráolva, tettől különösen guszta. Egy kis petrezselyet, és akkor jó étvágyat. Jó étvágyat neked is. Gyors voltál. Hát, igyekeztem. Jó lett. Jó kis borsos. Nagyon jó. Természetesen mindenki úgy fűszerezi, ahogy szereti. Aki nem szereti bele a hagymát, ne tegyen, tegyen csak pórihagymát. Aki egy kicsit fokhagymáshoz szereti, lehet beletenni. Természetesen fokhagymát is. Nagyon finom. Mindenkinek a saját ízlése. Tényleg nagyon jó. Finom ez a sajt. Még egyszer a nevét hagyd. Pecorino. Igen, köszönöm szépen. Mm-hmm. Tehát abszolút érezni lehet benne. Ezt jól kifőztük. És még vár ránk a desszert. Jól laktunk. Egyén szóval jól laktunk, igen. Két tenyér jólét az ugye itt van a hasunkon. Hallottam egyszer, hogy egy nő 3 évesen behúzta a hasát, és 93 évesen kiengedi. De hát én ezt most nem fogom. Azért egy kis palacsinta még belefér. Persze, hogy belefér. A palacsinta a hányházányi szokás, ugye? Az biztos. De abban megegyeztünk itt még adás előtt, hogy egy picike kis szódabikarbóna az olyan kicsit, feldobja, kicsit habossá teszi, és ilyen habos-babos sütit, ahhoz tudom hasonlítani. És lyukacsosabb, és könnyebb, és sokkal finomabb, úgyhogy akkor azt fogunk beletenni. És még egy dolog, én például régen ugye a túrós palacsintát csak túróval csináltuk, voltak itt egy tojássárgát, stb., de ha nem saját lyukod van, akkor az egy kicsit rizikós. Igen. És éppen ezért, hogy laza legyen az a jó kis házi túró, ezért vagy tejföllel, kis cukros tejföllel áttörmixozom, és egy nagyon jó hab lesz, vagy pedig tejszínhabbal. Fölverjük, összetörmixoljuk a túróval, és brutál finom. Úgyhogy így szoktuk, de ez most nem hagyományos palacsinta lesz, hanem? Nem bizony, hanem ez egy úzós palacsinta alap lesz, amit te most el fogsz készíteni, abba kb. Egy olyan, nem sütünk túl sok palacsintát, ugye, mert csak nekünk készítjük el. Hát egy olyan 4 kanál liszthez, fél deci úzó szerintem egy sok, de egy olyan sátnyi 25 cent az úgy tökéletesen jó lesz. Jó, jó. Két tojással, hát most meglátod te a szemre, vagy hogyha méregetni akarod, akkor megengedem neked azt is, hogy méreget. Közben én elkészítem majd a szószt. A szószhoz kell nekünk narancs, narancsnak a héja és narancsnak a leve, citrom, gyömbér, cukor, egy nagyon kevés vaj, és így ennyit. Csinálunk ebből is egy redukciót, és természetesen úzót én is teszek a szószba. Hát még annyit, hogy mondtad, hogy itt hány cent úzó, én egyszer nagyon megjártam ezzel a centtel, pont Görögországban volt. És én azt hiszem, hogy Cuba Librét ittunk, vagy nem is tudom, mi fiatal 20 évesként, és hát ugye beszéltünk mi kicsit angolul, meg elboldogultunk, de az volt az érdekes, hogy mindig mondták, hogy hány cent van benne, fogalmunk nem volt. Mondtuk, hogy mi Romániából jöttünk, nekünk deci van. És persze, hogy nem értették. És hát annyi, hogy egy Cuba Libre, két Cuba Libre, három Cuba Libre, olyan röhögve, szerintem még nem ment lánycsapat haza a hotelbe, mint hogy mi Görögországba. És hát egy nagyon-nagyon jó móka volt végül is, de azóta megjegyeztem, hogy a centekkel is azért vigyázni kell, mert 2 cent, 4 cent, és a végén összejön az a deci. Az biztos. És romocska, igen. Narancsnak a héját
felvágtam Julienre, van nekem egy ilyen jó kis segédeszközöm, akit tényleg ezt mindenkinek tudom ajánlani. Ez már vág Julienre, szóval tényleg nem kell te késsel ott sokáig pepecsgesd. Felteszem az edényemet, beleteszem a vajat, megvárom, míg elolvad, aztán hozzáadom a cukrot, azt megkaramellizálom ugyanebbe a vajba. Igen, én otthon mondjuk a palacsintát azt azért csinálom botmixerrel, hogy gyorsan menjen. Igen. De most nem fogjuk itt szétzörgetni, sörgetni az adást, úgyhogy akkor úgy csináljuk, mint a nagyanyáink, szépen hagyományosan kézzel. Tehát akkor azt mondtad, hogy 4 kanál liszt, 2 tojás, és hát akkor... ezt majd meglátod te, hogy még vesz fel lisztet, vagy kevés. Még egy kicsit lehet, hogy meg fogunk tenni, de tejet még mindenképpen. Uh-huh. Én ezt mindig szemre csinálom egyébként, tehát nincs ilyen, hogy recept, és mikor valaki kéri a receptet, akkor a legidegesebb, hogyha azt mondjuk, igen, hogy szemre, érzésre, ahogy gondolod, ahogy szereted. Én nagy-nagy problémában vagyok tényleg, amikor recepteket írok, és van, hogy megfőzök egy ételt mondjuk ma, és a receptet egy hét múlva írom le, és állok, és gondolkozok, hogy na most én ebből mennyit tettem, és hogy most egy sárgarépa volt, vagy 2, igen, és nem tudom. És akkor meg elkészítem még egyszer a receptet, vagyis még egyszer az ételt, hogy lássam a receptet, hogy mégis akkor mennyi volt benne. Cukorból nagyon keveset szoktam, mert azt tudjuk, hogy leragad. Leragad tőle. Úgyhogy cukorból egy cseppet. Igen, és én mindig szoktam beletenni egy csipet sót. Ez kell tésztákba is nagyon, igen, jó, palacsintatésztákba is nagyon jó. Igen, feltétlenül. Tehát egy petke só, úgy nagyjából egy kicsit kevesebb, így. Akkor só van, cukor van, tejecske van, egy kis lisztojás megvan, és akkor azt mondtuk, hogy teszünk bele egy pici szódabikarbonát. Így van, egy olyan jó nagy csipetet. Igen, én ezt Artúr anyukájától tanultam, és azóta pedig mindig teszünk bele. Nekem is a képviselő fánkomnak a receptje a legjobb barátnőmnek az édesanyjától van, a Fingának. Az édesanyjától, hát akárhányszor próbáltam képviselő fánkot csinálni, nekem soha nem jött össze, tényleg, vagy nem nőtt fel, vagy valami problémája mindig lett. És amikor Fingának az anyukája nekem megmutatta, hogy na hát de így kell csinálni, és nézzünk, milyen jó lesz, és azóta mindig sikerül. Nekem sem sikerült, megmondom őszintén, na látod, hogy lehet, hogy ez volt a harmadik kudarcba fulladt kajám. Nagyon fincsi lett, de nagyon lapos lett, pedig mindent betartottam. Igen. És még annyit az internetes receptekről, hogy nagyon könnyű eltévedni. Tehát azért, hogyha az ember eljön és mondjuk megtanul tőled főzni többek között, mert az interneten ugye írják, hogy mondjuk miből mennyi, de nem mindegy, márkától is függ egy terméknek az íze. Igen, és a technológiákat általában nem szokták odaérni, hogy most azt párolni kell, vagy azt most sütni kell, nem tudom milyen fokon, vagy így, vagy úgy, és akkor természetesen az ember sokszor azt se tudja, hogy mit csináljon. Én nem szeretem az... Jó, vannak portálok, ahol tényleg normálisan le van írva egy-egy recept, de általában az internetes recepteket nem szeretem. Úgy, egy olyan negyed citromot tettem még a, igen, szószhoz, és hozzáteszek egy olyan 2 centinyi gyömbért. Ezt megint összekeverem, ezt addig engedem főzni, ameddig belsűrűsödik a szósz. És ez jön majd a palacsintákra. Jó, hát készen vagyunk, szósz, igen, nagyjából tálalhatunk. Igen. Itt vannak a kis palacsinták, és azt mondtad, hogy nem tűrjük, ugye őket, hanem... De összetűrjük, de igen, így háromba. Igen, nem sodorjuk, hanem tűrjük, igen. Úgyis akkor próbáljuk, igen, meg ezzel. Igen, persze. Hogy? Ennyi. Jó. És akkor rámehet. És akkor hányat szeretnél ebből? Hát így sorba. És akkor ezt a szirupos, narancsos, úzós valamit rá kanalazzuk. És ez magába szívja az egészet. Jó, és akkor meddig kell állni, amíg beszívja? Ez egy hát, perc, vagy... Nem, azért jó lenne, hogyha egy órát tudnánk hagyni, de mivel minek most... És be a hűtőbe? Nem muszáj betenni a hűtőbe, lehet szoba hőmérsékleten is, be lehet tenni a hűtőbe is természetesen. Lehet így melegen is enni, csak így nem lesz olyan szokjós. Volt egy bevásárlóközpont Magyarországon, ahová kifejezetten az óriás palacsintájuk miatt mentünk el. Én életemben olyan finom, olyan tökéletesen eltalált, habos, könnyű, légies, vaníliakrémes, ekkora palacsintát, tehát összefut a nyál a számba most is, bár ennek a látványától is. És az az igazság, hogy nagyon finom volt, kíváncsi vagyok, hogy ez milyen, nem az a klasszikus, hagyományos értelembe vett palacsinta. Hát ez egy kicsit ilyen fűszeresebb változata a palacsintának, de szerintem aki szereti a palacsintát, annak az ezt is szeretni fogja. Megészítünk a palacsintával is. Gyorsan ment. Ez tényleg nagyon hamar kész van. Még viszont nem kóstoltad meg, és nagyon kíváncsi vagyok, igen, a véleményedre, és hagylak, hogy kóstolj. Nyam-nyam. Akkor lássuk. Hát a palacsinta meg a szénhidrát bármilyen mennyiségben. Ez is már kicsit azért látszik, hogy szottyos, tehát beitta. Igen.
Milyen? Elég fűszeres, elég édes, elég savanykás. Nagyon finom. Pont jó savanykás, pont jó édeskés. És érzem azt a pici kis húzót benne, ez nagyon finom. És a gyömbér is érződik. Figyelj, azt hittem, hogy már nem tudok enni, de most meggondolom magam. És szerintem egy-két ilyet betolunk gyorsan. Nagyon finom. Ezt nem is gondoltam, hogy ez ennyire finom lesz. Köszönöm szépen. Te nem tudsz többet? Ennyi volt? Én nem igazán vagyok nagy édességmániás. Egyet azért úgy meg fogok enni adáson kívül, de úgy nem. Nagyon finom. Nem is tudom, mihez hasonlítanám, de nagyon könnyű. Nem az a csömölős palacsinta, amilyet szoktak ugye csoki meg magyarulkrémá, hanem egy nagyon könnyű, nagyon finom, isteni finom desszert tényleg. Hogyha többet csinálsz belőle, és tényleg vendégeket vársz, akkor ajánlatos beletenni egy ilyen mélyebb valamibe, hogy tényleg tudja magát felszívni, és hogyha már megszívta magát, akármilyen tányérra kiteheted, mert már akkor nem fogja kiengedni magából azt a levet. Úgyhogy bátran lehet sok nagy mennyiséget. Gyönyörű, nagyon finom. Hát én akkor köszönöm, hogy itt lehettem. Én köszönöm még egyszer, hogy itt voltál. Nagy megtiszteltetés, amúgy mondom, hogy harmadik nő vagy a konyhában, és nagyon jól elbeszélgettünk, és kitarcsoltunk itt mindent. Az nekünk nem gond sok. Örülök tényleg, és nagyon sok sikert kívánok neked, és azt, hogy az emberekkel szeretesd meg a gasztronómiát, meg a sok-sok receptet, és hogy tényleg vegyük arra rájuket, hogy nem minden este meleg szendvics, és minden este policka, hanem igenis rövid az élet, az étel a második legnagyobb élvezeti forrás az életben, az első tudjuk mi ugye a zene. Igen. És akkor igen, és hogy tessék ezzel a lehetőséggel élni, és a hedonista örömöknek is egy picit ételnek, italnak élni. Köszönöm szépen még egyszer, hogy köszönöm. Itt voltál. Viszlát. Közben búcsúzom én is. A recepteket a www.gastroangel.com-on, illetve Rón megtalálhatják. A viszontlátásra.